arra is lehet hivatkozni, hogy a te szüleid mit rontottak el, az már 50 évesen, de már 25 évesen se hivatkozzál rá. Szia! De jó látni, és ezt a kis korallvirágokat. Köszönöm szépen, nagyon szépen. Kik voltak a szüleid? Egy nagyon pici zalai faluban éltek, ugye ott nevelkedtem én is a gyerekkoromban, és apám az erdészetnél dolgozott segédmunkásként, éppen anyu pedig a Bázakeretjei Tanácsban. Mikor én általános iskolába mentem, az apukám az akkor kezdte el elvégezni a szakközépiskolát, utána az erdészeti technikumot, és aztán erdész lett belőle, úgyhogy mikor mi 83-ba Lentibe költöztünk, akkor apu már ott erdész lett. Őnek az édesapjának a háborúban lefagyott a Donkanyarnál a lába, levágták a 2 lábfejét, ezért ő azért 12 éves korától már a családfenntartó volt, és a gazdaságba kellett neki segíteni, és nem nagyon volt lehetőség tanulni, meg ilyesmi, mert hát fent kellett tartani a gazdaságot. Hányan vagytok testvérek? Mi ketten, van egy öcsém, meg én. Igen. Az anyukámék azok 6 lány. Úgyhogy ott falubeliek voltak ők is, így ismerkedtek meg, de nagyon, és azóta is ugye együtt vannak, 58 éve házasok, úgyhogy szépen egészségben, aktívan megvannak a mai napig, teljesen önállóak, a mai napig minden nap bicikliznek, van nagy területük, amit gazdálkodnak rajta. Hova jártál általános iskolába? Bázakeretjére. Az milyen messze van ettől a falutól? 4 kilométer, ahol laktunk, attól 4. Ezen a Lasztonya, ahol laktunk, az egy zsákfalu, akkor vonattal jártunk, de egyébként meg busszal. Ugye reggel ment egy buszjárat, meg este jött haza, tehát ahhoz kellett alkalmazkodni, de egyébként 4 kilométer még gyalogosan is meg lehetett tenni, de azért gyerekként azért nem örültünk, ha gyalog kellett. Egyébként Bázakeretje ugye az olajiparnak az egyik bölcsője. Ott Budafán, Bázakeretjétől egy pár kilométerre fúrták az első olajkutat a 20-as években az amerikaiak. Úgyhogy mi jó szerencsét köszöntünk az iskolába, és 8-ra költöztünk be Lentibe. És akkor ott a 8-at már ott fejeztem be, meg a gimnáziumot is Lentiben végeztem. Mindig szoktam vele viccelődni, hogy amikor dolgoztam a helyi halsütödében, és akkor ott mindig kérdezték, hogy mi leszel, ha nagy leszek, akkor mondtam, hogy szállodaigazgató, és akkor így ez a vendéglátás felé mentem, és akkor Magyarországon a legnehezebb volt bejutni a vendéglátóipari főiskolára, és akkor én csont nélkül be is jutottam. Szóval és akkor voltam életemben először Budapesten, amikor a főiskolára felvételiztem. Nem semmi. Hogy ismerkedtél meg a férjeddel? Főiskolán ő kereskedelmi szakra járt, én vendéglátóiparira, ő is ott kollégista volt, meg én is, és akkor ott ismerkedtem. És akkor ez Budapesten volt ez a főiskola, ez már Budapestre jártál? Igen. Hány éve? Hát már 36. Azt a mindenit. Úgyhogy az se kevés már, Igen. Főiskola után albérletbe mentünk. Sokáig Budapesten nézelődtünk, felújítandót kerestünk, akkor a szülők abban tudtak segíteni a felújításban, és akkor itt találtuk anyósom segítségével ezt a telket. Egyébként borzasztó volt, a ház is csúnya volt, meg a telek teli volt építve istállókkal, ólakkal, mindennel, és akkor a szüleim azok sírva fakadtak jóformán, hogy ők ebből menekültek ki, mi meg egy ilyenbe költözünk be. Így beleláttuk ezt, ami most van, abba a kis csúnyába, és akkor szépen a saját képünkre formáltuk. Szállodaigazgató voltam, és akkor utána pedig a MOL szállodai üzletágának, illetve a részvénytársaságának voltam az üzemeltetési igazgatója. Aztán utána, mikor már a gyerekekre nagyobb volt a fókusz, akkor más területekre elvesztem. Mindkettőt én Császárral szültem, mert az Erika ő faros volt, és akkor mondták, hogy hát ebbe a kórházba ott faros gyereket nem szülnek meg normálisan, úgyhogy Császár. Hanem elment a magzatvíz az Eriknél, és akkor egyszer csak mondták, hogy jó, hát akkor itt 2 óra múlva gyerek lesz. Hittem is, meg nem is, de tényleg 2 óra múlva gyerek lett belőle, és akkor meglett Erik. Aztán mondták, hogy nekem osztott méhem van, és hogy ezzel csoda, hogy egyáltalán gyereket szültem, utána ez volt egy pár vetélésem, és akkor hát mondom, hát ha már egyet sikerült anélkül megszülnem, meg kihordanom, hogy tudtam volna, hát biztos van rá lehetőség, hogy még egyet, úgyhogy eddig próbálkoztunk. És a Grétikém is így pár évre rá, akkor
Vele is terhes lettem, megmaradt, és akkor ő is megszületett. És akkor ugyanígy császárral? Igen, mert őt meg már így kértem, mert azért Uh-huh. az osztott méhem miatt mondták is, hogy azért ne rizikózzunk, nem lehet tudni. Mi az, hogy osztott még? Hát ugye a méh az egy ilyen szív alakú Igen. kis képződmény, vagy szervünk, és akkor ahol a szív így összeér, ott nekem egy ilyen bőrredő van. Meg lehet egyébként plastikázni, de én már mire meg akartam plastikáztatni, arra meg a Grétikém meg lett. Úgyhogy akkor nem voltak olyan jók az ultrahangok, ma már egyébként akárhova megyek orvoshoz, nőgyógyászon, mindenhol mondja, jó, magának osztott méhe van, milyen különleges dolog. Uh-huh. Én sokkal jobb szeretem azt a korát a gyerekeknek, amikor már intelligensek, amikor már beszélgetni lehet velük. Szóval én mindig vártam valamit, hogy majd mikor ül már fel, mikor kezd el menni, mikor lesz már, ne kelljen pelenkázni. Vártam, mikor lesz óvodás, már hál' Isten, hogy akkor már kicsit felszabadulok, vártam, mikor lesz iskolás, hogy már önállóan tudjon menni, közlekedni. Szóval nekem ez amikor már felső tagozatba mentek, onnantól volt igazán nagyon nagy élmény velük. Ugye az az elvárás, hogy hát imád a picit babát, én is szerettem, meg imádtam azt a korszakot, de nagyon-nagyon fárasztó volt, és nagyon megterhelő egy anyának, és én amúgy egyébként meg elsősorban inkább feleség szeretek lenni az anyaság. Tehát az anyaság persze nagyon fontos, de hát nézd meg, 20 évesek a gyerekeim, és már nincsenek itthon, tehát igazából 20 éved van anyának lenni. Tehát többi meg már az a férjeddel, és abban meg legalább annyi energiát kell fektetni, mint a gyerekekbe. Férjed mennyire tudott részt venni a gyerekek nevelésében? Én nagyon jó apa. Mikor picik voltak? Nagyon jó apa, hát nyilván ő építette az egzisztenciális biztonságunkat, nagyon elfoglalt volt a munkahelyén, de alapvetően ő szoros kötelékkel van a gyerekekkel. Nálunk a gyereknevelés az mindkét oldalról ment. Tehát az apai eréllyel, az ő szigorúságával, a szabályok felállításával, a keretek, korlátoknak a felállításával. Én ezt hagytam, én meg jónak is találtam, mert nekem is ilyen apám volt. A másik meg az, hogy én is inkább a szabályrendszerek között történő gyereknevelést preferálom, mondom, én is így nőttem fel. Mi volt az a kulcs, ami miatt ők már ilyen fiatalon, 20 évesen elmentek? A lányunk még egyetemista. A fiunk is külföldön járt egyetemre, az Gréti is, ő is Bécsben jár, a Erik meg Hollandiában járt. Egy idegen országban önállóan kell boldogulniuk, mind a ketten dolgoztak, egyébként mind a ketten már 10 éves koruk óta dolgoztak mellettünk, vagy a segítségünkkel találtunk nekik mindig nyaranta munkát. Nagyon sok mindent ők nem kaptak meg csak úgy, mert jár, hanem mondjuk hozzá kellett tenniük. Tehát amikor ők külföldre mentek, és egyedül kellett ott boldogulniuk, akkor ez természetes volt nekik. És akkor, amikor Erik hazajött, akkor a családi cégben kezdett el dolgozni az apjával, és akkor őt szerettük is volna, hogy már ne itt Biatorbágyról a kis szobájából éljen, hanem akkor segítettünk neki. Elég gyorsan ő akkor beköltözött a városba. Gréti meg például már még egyetemista, de most itthon volt gyakorlaton, de már most arra sem jött haza, hanem albérletbe ment a barátnőjével, és akkor albérletet fizet a fizetéséből. De nekünk ez például nem okoz nagy szívfájdalmat. Én is így voltam. 18 évesen elmentünk mi is. Egyetemre is van, onnan nem mentünk vissza a szülői házba. Mi a titka egy házasság egyben tartásának? Én azt gondolom, hogy közös céloknak kell lenni. És ugye nem elég csak a gyerek legyen egy közös cél, vagy még az elején mondjuk egy ház, hanem amikor már ezek megvannak, akkor utána további közös dolgunknak kell lenni. Tehát ugye régen szerintem sokkal könnyebb volt, mert sok volt a fizikai munka. És akkor ezért a családok, a férj-feleség, azok fogták, reggel mentek ki a kertbe, este még állatokat etettek, stb. Közösen végezték a munkát, mert nem lehetett másképp, mert nem boldogultak volna egyenként. Nálunk ugye a mai modern világban a fizikai munka már nem szokás. Mi például Tiborra ezt nagyon fontosnak tartjuk, hogy ugyan megtehetnénk, mert mai világban már keres az ember úgy, hogy megtehetjük azt, hogy ezekre hívunk más embereket, akik ezt elvégzik, de mi nem ezt csináljuk, hanem azt csináljuk, hogy ide hívjuk a gyerekeinket, és éppen mondjuk fát kivágunk, tetőt javítunk,
egyéb dolgokat megcsinálunk, és ebben szeretjük, ha a gyerekek is részt vesznek, hogy nekük is átadjuk azt, hogy nem mindent kell pénzért megvenni, hanem ha ezt közösen csináljuk, az erősít. Nekünk például ilyenek vannak Tiborral, hogy vettünk elektromos bicikliket, és sokat kerékpározunk, sokat túrázunk, vannak cégeink. Nálunk külön válnak a szakmai dolgok, ugye nem is egy a szakmánk, ő kereskedő, én pedig vendéglátásban dolgozom. Azt gondoltuk, hogy a boldog házasság titka, hogyha legalább nem dolgozunk együtt. Nem akartam egyébként a gyerekek után én vendéglátással foglalkozni. A vendéglátás az rettenetesen nagy kihívás, mert nagyon erős fizikai elfoglaltság és leterheltség. Mesélj egy kicsit a kis villáról. Hát megláttam ezt az épületet, megszerettük, és akkor így mondtam Tibornak, hogy mit szólnál, ha csinálnánk itt egy ilyen kis kávézót. Az a koncepció, hogy jó minőségű helyi termékekkel dolgozzunk, és adjunk helyet a helyi környékbeli termelőknek, kézműveseknek. Számomra ez nagyon fontos volt, ezzel tudtunk egyébként egy kicsit kitűnni a többiek közül. Én hiszem azt egyébként, hogy azon kívül, hogy jó a terméked, még egy olyan élményt is tudsz nyújtani, amivel meg tudod magadat különböztetni a többiektől. A Covid időszakáig tulajdonképpen kávézó és kézművesboltként üzemeltünk. Egy szép, gyönyörű, nagy ősfás kertünk van, egy kis közösség alakult ki, alulról táplálkozva. És akkor elindultunk reggelivel, nagyon jól működött, és nagyon szerették a vendégek, meg mi is szerettük, mert pont azokat az értékeket vitte tovább, hogy meg tudjuk mutatni, hogy itt helyben milyen termékek vannak, amiket érdemes venni, érdemes ezekből főzni. És akkor a Covid után olyan éhség volt erre, hogy valami hihetetlen mértékű vendégforgalmunk lett, nagyon sorban álltak a vendégek, meg asztalfoglalásra lehetett jönni, meg minden, tehát ez egy nagyon-nagyon jól működött. De a Covid alatt nem tudtatok nyitva tartani? Hát ez egy nagyon rövid időszak volt, de nyitva voltunk, akkor is, mert a bolt miatt nyitva lehettünk elvitelre, és aztán elég gyorsan ugye már a kertbe lehetett fogyasztani, tehát ez csak pár hónap volt. Akkor utána ugye következő éve megint, de az is csak pár hónap volt. Hát a Covid alatt akkor én azért megtartottam az embereket, és akkor... Mármint a munkatársakat. És akkor így azért volt kikre alapoznom, amikor viszont újra kezdtünk. Nagyon-nagyon sokat dolgoztunk, én végtelenül sokat, és ami miatt most már átváltottunk lassan 2 éve, kizárólag rendezvényeknek a fogadására, ennek gazdasági oka volt, nagyon összeszűkült az ár, és nem lehetett kitermelni a költségeket, mentek felfelé ugye a beszerzési áraink, végtelenségig már nem lehetett árat emelni, és ez ugye nem csak nálunk, hanem a beszállítóinknál is. Az emberek is érezték, a vendégeink is érezték a válságot, kevesebb volt az egyfőre jutó költés, inkább az olcsóbb dolgokat választották, és ami engem véglegesen afelé tolt, hogy ezt be kell zárni, és más úton kell tovább menni, hogy folyamatos reakcióban volt az ember. És a reakcióban levés az nagyon-nagyon sok energiát viszel. Előtte mindig akcióban voltunk. Az akciózás az ugye épít. Nincsen panaszunk, mert nagyon sok rendezvényünk van. Tavaly 62 volt, az idén ennél sokkal több lesz. Nekem nehéz volt elengedni, mert hát ugye rengeteg vendégem volt, és akiket, meg a kollégákat is úgy érzi az ember, hogy cserbe hagyta. Én mindig vágyom az újra, vágyom a változásra. És valahogy úgy hozta az élet, hogy mindig megvoltak 4-5 évenként azok a változási lehetőségek, amikből újra tudtam építeni egy más közeget újra magam körül. Kevés dolog van az, amit így szeretek egy nagyon sokáig csinálni. Tehát a kis villát is azért csinálom már ennyi ideje, és már ugye 13 éve, mert megvoltak benne ezek a változások. És most örömmel csinálom ezt, amit csinálok, de nem túl nagy szívfájdalmam, ha ezt majd abba kell hagyni. Tehát úgy nem ragaszkodom egy életen át mindig ugyanahoz. Az emberekhez jobban. És azért említsük meg, hogy tegnap volt Szolnoki Petinek a temetése. Igen. És hogy nálatok volt egy vendéglátás. Hát nálunk volt utána egy kis búcsúztató, ahol összejött a család, meg a legközelebbi barátok, igen.
Mindig is vezettem háztartást, de volt, amikor voltak segítségem, például takarításban, vagy kertben, vagy valami. De így a háztartást azt azért viszem. Nem szeretek főzni egyébként, és igazából egy idő után elengedtem azt, hogy akkor vagyok jó anya, meg jó feleség, ha minden nap meleg étel van az asztalon, hanem azt gondoltam, hogy mindig legyen kaja, és akkor ha az rendelve van, tehát ha egy pizzát rendelünk, azzal sincsen semmi gond. Bevezettük azt, hogy minden reggel elmegyünk, egy 4 kilométert sétálunk, és akkor ilyen, ugye amikor nagy a meleg, akkor még fél hét tájékán, de aztán most például ma fél 8-kor mentem el, úgyhogy... És egyedül, vagy ketten? Nem, ketten megyünk, de most, ha például egyikünk nincs itthon, akkor megy a másik is egyedül. De ugye mi itt a patakparton lakunk, tehát ez már egy szép zöld környezet itt, úgyhogy nem próbáljuk kerülni az autókkal terhelt utcákat, meg minden, hanem akkor ki az Iharos felé, vagy a Nyakaskő felé, vagy bármerre. Mit jelent számodra Isten az életedben? 1 vagy 2 alkalommal életem során volt olyan érzésem, hogy kapcsolódok mondjuk Istenhez, vagy valakihez, vagy valamihez, nem tudom. Az egyik ugye Etiópiában volt, fent egy 3300 méter magasan egy kolostor szikla szirtjén üldögélve, nem tudom, tehát hogy ott jött egy ilyen kapcsolódás, hogy ott úgy éreztem, hogy ott van Isten velem. Órákon keresztül ugye az ember úgy el volt magában, nem barátokkal voltunk, de mindenki csak üldögélt, és szívta be azt a nem tudom mit, azt az élményt. Nem tudom, de hiszem azt, hogy valami felsőbbrendű erő azért itt elrendezi a dolgokat. Itt van. Tehát ebbe úgy hiszek. Valaminek lennie kell. Igen. Miért mentetek Etiópiába? Van egy könyv, amiben a világ 100 csodája, vagy gyönyörű építményei vannak, és akkor abban volt egy fotó az Etiópiában a lalibelai sziklatemplomokról, és akkor úgy előttem a könyv, és mondom, hogy ide biztos nem jutok el, mert hát ki az Isten megy Etiópiába? És akkor egyszer csak a férjem karácsonyi ajándékom az volt, hogy akkor kezdhetett szervezni az etióp utadat, megnézzük a lalibelai sziklatemplomot, és akkor elkezdtem így szervezni egy ilyen etióp körutazást. Hát életem legmeghatározóbb utazása volt egyébként. Én mindig szeretem azt gondolni, hogy nem turista vagyok, hanem utazó. Mi a kettő közt a különbség? Utazóként kíváncsi vagy a helyi dolgokra, és turistaként meg mondjuk egy légkondis szállodából, meg egy autóból nézed esetleg a világot, az kiszállsz ott, ahol éppen a turista látványosságok vannak. Mit csinálnál másképp, hogyha újra kezdhetnéd a mostani tudásoddal, bölcsességeddel, tapasztalatoddal? Miután most jól érzem magam, így akkor az ember ugye azt gondolja, hogy hát ez jó volt így, ahogy volt. Tudod, a gyereknevelésről is mondhatna az ember egy-két dolgot, de azt gondolom, hogy a szülői szeretet az pont olyan, amilyen. Lehet, hogy belőlünk ez jött ki, ennyit tudtunk adni, ez volt a lehető legtöbb, aztán, hogy az elége nekik, ez az ő feladatuk. Az már az ő feladatuk. És én is azt gondolom, hogy arra is lehet hivatkozni, hogy a te szüleid mit rontottak el, az már 50 évesen, de már 25 évesen se hivatkozzál rá. Csináld másképp. A saját szüleink is annyit adtak, amennyit tőlük tellett, és az legjobb szándék szerint kaptuk azokat a nevelési metódusokat, amiket kaptunk. Nem azért, mert ők ártani akartak volna. Nem az én szüleimről van szó, mert szerintem az enyémeknél ilyen nincsen, de hogy bárhol máshol, hanem egyszerűen erre voltak képesek, és akkor fogadjuk el azt, aztán vigyük ezt a csomagot vagy tovább, vagy tegyük le, amikor el tudja az ember ezt engedni, hogy az elvárásait a szüleivel szembe, és akkor azt mondja, hogy ez így volt jó, hogy annyit adtak, amennyit tudtak, és amit nem adtak is útravaló, mert igazából ha valamit nem kaptál meg, akkor, és meg akartad kapni, akkor azért tettél, dolgoztál. Mire vágyódsz még? Mit szeretnél még elérni? Békém az megvan egyébként most tényleg. Nagy dolgokra már úgy nem. Meg tudjam minden nap csinálni a dolgaimat, nyugalom legyen körülöttem. Van-e bakancslistád?
Bakancs is az, hogy legyenek unokáim. Hogy még az unokákkal lévő létet azt azért megélhessem. Azt remélem, hogy megadja a jóisten. Te hány éves voltál, amikor elkezdtél szülni? 31. 96-ban házasodtunk össze, most 30 éve. Most volt pont múlt héten a hétfőn a házasság évfordulónk. Azt, hogy együtt vagyunk, és még most is, pedig nyilván nekünk is, mint mindenki másnak azért megvoltak a törések az életünkben, de hogy ez annyira természetes. És most a 30-at jóval úgy megünnepeltük, hogy elmentünk egyet kajálni, meg kocintottunk egyet, hogy még ha az elmúlt 30-ra, meg majd az elkövetkezendő 30-ra, mi azért mindig egymásnak nagyon erős támaszai voltunk. Már a zsigereinkben ott van a másik. Már egyfajta vér folyik az ereinkben. Ahol az alapok azért jók, én azt gondolom, hogy ott nagyon nehéz lenne. Nagyon nehéz lenne egymás irányba elmenni.